This meeting is being recorded. Sziasztok! Szeretettel köszöntünk titeket, Valahovics Szilvi vagyok, Access Bars facilitátor. Takács Györgyivel azért hoztuk létre ezt a beszélgetést, vagy azért szerveztük, hogy Ivana Fabert bemutassuk nektek, aki idén áprilisban egy 3 napos testtanfolyamra érkezik hozzátok. Györgyit szerintem nem kell nektek bemutatni, de azért átadom neki a szót, hogy ő is köszöntsön titeket. Köszi, én most tolmácsolni fogok, so I'm going to be the translator here tonight. And Sylvie just introduced herself, that she's a bars facilitator and that we have created this little chat here to introduce Ivana to the Hungarian people because you are bringing a 3-day body class to Hungary in April. So Sylvie is going to have a few questions to you tonight. Hi. Szervusz, Ivana! Hi! Szervusz, Ivana! Az első kérdésem az lenne, hogy cseh származás vagy, de Hollandiában élsz. Hol élsz pontosan, és hogy kerültél Hollandiába? So my first question would be that as far as we're aware that you are of Czech origin, but you live in the Netherlands. So the first question is where exactly in the Netherlands you are and how did you get there? Oh, yes. I live in Alkmaar, which is like half an hour above Amsterdam. And the way I got here is pretty interesting. Actually, after I stopped working as a civil engineer, which was just a brief stop in my career, it was just like 2 years, I went to the Netherlands to learn other stuff, to learn more about bodies, actually, to learn more about how to work with bodies in a natural way. Mm-hmm. Szóval Hollandiában, Amsterdamtól fél órára lakik, valahol egy kisvárosban, és annak idején mérnökként dolgozott, és egy rövid 2 éves munkára került oda Amsterdamba, de aztán gyorsan elkezdett a testekről tanulni, és a testekkel ismerkedni. Mikor találkoztál először az Access Consciousness módszerrel? When did you and how did you come across Access Consciousness first? Yeah, so it was a really lucky move that I came to the Netherlands because in Czech Republic, where I originally came from, access consciousness was virtually non-existent. But in the Netherlands, it appeared in 2011 approximately, and that's when I came in touch with it. 2011 óta létezik ez a módszer Hollandiában, és ebből a szempontból nagyon jó húzás volt az, hogy gyakorlatilag Hollandiába ment dolgozni, mert itt találkozott vele, és 2011 óta. Akkoriban a Csehországban ez még egyáltalán nem létezett ez a módszer, úgyhogy ez így jött össze, hogy Hollandiába ment, és ott találkozott is vele. And it was just a coincidence, actually, how I got to know about the existence of Access. I ever came to my Tai Chi teacher to learn a new meditative method. But I came there very frustrated and very sad and very angry and everything at the same time. And she said, you know what, the meditation, it's a great technique, but for now, just lay down and I will do something with your head. Azt mondja, hogy nagyon frusztrált és agitált volt egy időben, és tájcsizott, és úgy találkozott, hogy szinte véletlenszerűen, imádom egyébként, hogy mindenki azt mondja, hogy véletlenül találkozott az Access-szel. Tehát ő is véletlenül találkozott az Access-szel, mert a Tai Chi instruktora vagy tanára ajánlotta neki ezt a módszert, hogy figyelj, semmit nem kell csinálnod, ez olyan, mintha megtanulnál, vagy részt vennél egy meditációban, csak lefekszel, és akkor megérintem a pontokat a fejeden, és utána jó lesz. Yeah, it's a great story. So I was late for 45 minutes and then I sat down and she was like, so you came all upset and frustrated, how is it now? And I was searching my head for the upset and it was nowhere to be found. And I didn't know what she did with my head. But I was so curious. És hogy nem tudom, hogy mit csinált a fejemmel, vagy mi a francot csinált 45 percig, de kaptam tőle egy ilyen kezelést, és a végén megkérdezte tőlem, hogy oké, nagyon ilyen földult voltál, amikor bejöttél, és most hogy érzed magad?
és hogy én egyfolytában azt kerestem, hogy oké, hova lett az a sok feldúlt állapot a fejemből és az én világomból, és azt mondta, hogy nem érti, hogy mi történt, de hogy azóta ez nagyon izgatja őt, és ráharapott erre a módszerre miatt. Akkor ez volt az első benyomásod, és vagyunk úgy ugye páran, szerintem György is így megerősít ebben, hogy aki találkozik az Access-szel, de utána évekig nem foglalkozik vele, vagy nem kezelődik, de valaki azonnal beleszeret. Ivana, nálad ez így hogy jött? És mik voltak az első benyomásaid? So then this was your first impressions or your first experience with Access, and we know a lot of people, and sometimes people come across this method and then they don't get into it for years or push it out of their lives for years. And some people totally just get into it and get mad about it. So which one was you? Well, I got really curious, and it obviously for me it was working. So when something is working, and I wasn't really happy in that time. I had two small children, and I didn't know what to do with myself. So when I found something that was working, I got right into it. I was like all sold. Igen, én az a típus vagyok, aki azonnal fejest ugrott ebbe az egészben, mert abban az időben, amikor ez megjelent az én életemben, akkor nem éltem valami nagyon boldogan, nem éreztem jól magam a bőrömben, 2 kicsi gyerekem volt, nem tudtam magammal mit kezdeni, valahogy semmi nem volt kerek, és végre, amikor találtam valamit, ami működött, és én az a típus vagyok, aki, hogyha valami működik, akkor arra egy rácuppan, úgyhogy ez végre valami olyan volt, ami működött az én életemben, és én abszolút fejest ugrottam ebbe az egészbe. És a szakmád, mert most már azért is érdekel, hogy a szakmáját, Ivana, a szakmádat tekintve, ugye te mérnök vagy, és a mérnökökről tudjuk, hogy ők annak hisznek, amit így megmérnek, amit látnak, tapasztalnak. Hát az Access az nem egy ilyen módszer, hogy így mérhető, de mégis hiszel benne, hogy nálad ez, hogy egyeztetted össze ezt a kettőt, vagy ha egyáltalán kellett összeegyeztetni. So the question is that knowing that you come from an engineering background, and engineers are like very like down to earth, and they like to measure everything and experiment everything and document everything, and have this very realistic approach to everything. So coming from that background and having that training and being an engineer, how did it work for you? That like, did you not just want to figure out like what the hell is this and how does it work? Well, most about the school, about the university I went to. Most of all, I loved that there were so many boys. That's a great attraction. Szóval azért ment leginkább a mérnöki tanulmányok felé, mert imádta, hogy azon az egyetemen nagyon sok pasi van. Yeah. But sometimes it's difficult to choose what you want to do with the rest of your life when you are like 16, 17. And that's actually where we are making the choice. And my family is a family of many architects. So they really would love me to do that. And I didn't want to do architecture, but I was okay with doing civil engineering until I figure out what I actually want to do. És azt mondja, hogy az ő családja tele van építészekkel, de azt tudta, hogy építésznek nem akar menni valahogy, de az, hogy valamilyen mérnöki tanulmányokat folytasson, az úgy oké volt neki, és hát igazándiból 16-17 évesen kell eldönteni azt, hogy akkor most mit fogsz tanulni az egyetemen, és ő ezt választotta, de azt gondolta, hogy hát utána még mindig kezdhet valami mást az életével. But the funny thing is, once I started to host here in the Netherlands, I hosted a lot of classes for, and some people might know her, Dr. Casey Chris, who is one of the first 3-day body facilitators in Access originally. And she was always like, how do you do it that the classes are always like growing? How do you do it that your creation is always working? And so we were talking, and at a certain moment she said, "Oh, they should put you in the little bottles and sell, for creation, like a homeopathic for creation." And then she told me, you know what, Gary always said that when engineers start to come to Access, people will get what Access is about. Actually, the sound was not great for me here when you Okay, said this. Okay, so I say it again? Yeah, just repeat this, please.
Oh, okay. I will see whether I can even repeat myself. But That so you were hosting a lot of I was classes. hosting Casey. I was hosting Casey, and she was always trying to figure out how did I do it that there were always new people coming to the classes. And she said they should put you in a little bottles, In a like tube. homeopathic medicine, like for people who want to create. And we were talking about it, and she said that Gary told her once that when engineers will start to access consciousness, that people will get what access is about. Because Wow. they have a way to explain it in simple terms, even though it's not explainable. It's not explainable. Okay. It's just magic. Szóval, hogy az elején nagyon sok tanfolyamot hoztolt, és lehet, hogy ti is ismeritek ezt a valamilyen Casey. What was her name? Casey who? Casey Chris. Okay, I Dr. didn't hear Casey that Chris. again. It doesn't matter. Maybe Sound is not working for me. Anyway, szóval hoztolt egy ilyen 3 napos facilitátort, és valahogy azt tapasztalták, hogy amikor ő hoztol egy eseményt, akkor mindig nagyon sok új ember jelent meg ezeken a tanfolyamokon, és akkor hogy azzal még vicceltek is, hogy téged, Ivana, be kéne rakni egy homeopátiásan egy ilyen kis kémcsőbe, és odaadni mindenkinek téged, aki tanfolyamot tart, mert akkor biztos, hogy nagyon sok új ember jön arra a tanfolyamra. És hogy volt itt valami, csak nem értettem pontosan, mert a hang nekem elment, hogy a Geri azt mondta, hogy amikor mérnökök és ilyen racionális hátterű emberek kezdenek az Access-szel foglalkozni, akkor mindig nagyon sokan, azt hiszem, hogy ezt mondta, ha jól hallottam, hogy mindig nagyon sokan megjelennek a tanfolyamokon. Okay. So it's not that access is explainable, but it's for somebody who has that background, it's easy to talk to people in the way that they can get it. Understand, yes. Úgyhogy ez nem arról szól, hogy megfogható lenne, vagy nagyon megmagyarázható lenne az Access, hanem inkább arról szól, hogyha olyan emberek, mint ő, aki ilyen racionális háttérrel rendelkezik, kezd el az Access-tel foglalkozni, akkor ő tud úgy beszélni az emberekhez, hogy ez ilyen racionális hátterű, vagy hétköznapi, mindennapi emberek is bevonzódnak, vagy megértik, és érdekesnek fogják találni. Yeah. Ez fontos szerintem, mert mindenki másképp tudja megszólítani így az embereket, és milyen változás indult be? Ugye nagyon hosszú utat jártál be így az Access-es életedben, hogy milyen változásokat hozott. So yes, it's a very important skill that you can actually talk to people in a way that they can listen. So since you're doing Access, what have you experienced in your own life? What changes? Or what is the difference? Yeah, as I said, I wasn't happy when I started. I didn't know what I wanted to do. I knew that I didn't want to do civil engineering, and I didn't know anybody really in the Netherlands, and I didn't have any money to start something. So I was like very frustrated, and then I found Access. Igen, hogy nagyon nem voltam komfortos az életemben abban az időben, ugye nem nagyon ismertem sok embert Hollandiában, tudtam, hogy nem akarok hosszú távon a mérnöki dolgokkal foglalkozni, de nem tudtam, hogy mit akarok az életemmel kezdeni, és pénzem se volt, és minden olyan szűkös volt, és nem volt komfortos. And one of the first changes actually that I experienced were with my body, because like when I was 9 years old, my body was in a car accident and it functioned on really little energy since then, which I didn't really know. I was told, but then with Access body processes, my body started to function again, like on a full energy. So I was so happy. Szóval az első ilyen fontos, vagy nagy mértékű dolog, amit észrevett, hogy megfelelően kezdett működni a teste, és ez alatt azt kell érteni, hogy ő amikor 9 éves volt, akkor volt neki egy autóbalesete, és gyakorlatilag azóta az ő teste ilyen nagyon alacsony energiaszinten működött, aminek ő nem is volt egészen tudatában addig, amíg el nem kezdett befogadni access-es testkezeléseket, testprocesszeket, és akkor egyszerűen egy fölé lett a teste, és elkezdett normális módon működni, és akkor jött rá arra, hogy úristen, eddig ő mennyire ilyen alacsony energiaszinten működött a testében. Yeah, it's very interesting.
I was very surprised at how how fast and how efficient they worked. I didn't even want to fix anything, but my body started to function in totally different new way, and my creation took off unexpectedly. It was completely new in the Netherlands, so a lot of people were coming and interested, and the classes were growing. And I first was organizing for other people, and then I became bars facilitator, facelift facilitator, body process facilitator, later certified facilitator. But it was like always growing, and I was so happy to see all the people and all the change. Igen, és hogy nagyon meglepő volt az, ahogyan ilyen gyorsan reagált a teste, és hogy ezek a változások a testében ilyen radikálisan és ilyen gyorsan mentek végbe, mert hogy igazándiból nem akart semmit nagyon megváltoztatni, vagy megjavítani, de hogy mégis a teste olyan gyorsan reagált ezekre a kezelésekre, és annyira gyorsan kezdett el változni, és ezzel párhuzamosan az élete teremtése is ilyen nagyon rapid módon beindult, mert hogy akkor ez a módszer még Hollandiában viszonylag új volt, és hogy nagyon sok, először azt csinált, hogy nagyon sok tanfolyamot hoztolt, tehát hogy facilitátorokat hoztolt, és szervezett tanfolyamokat, aztán folyamatosan ez a bárzfaci lett, testfaci, és a végén CF, és egyre több tanfolyamot tartott, és imádta, hogy jönnek az emberek, és mindenkinek változik az élete, és neki is folyamatosan nőtt, és változott az élete. I love this story. Imádom ezeket az ilyen sikertörténeteket. De ez nagyon érdekes, mert úgy több helyen hallottam egyébként az Access-ben, hogy ilyen balesetet szenvedtek emberek, és utána találkoztak az Access-szel, és az segített nekik így felépíteni az életüket, úgyhogy ez lehet, hogy egy jel, nem tudom. It might be a sign, because there are other people in Access, other facilitators that we know that had an accident, a kind of either car accident or some kind of accident, and that's when afterwards they met Access, and Access helped them to come out of that current situation where they were in, and then to grow their life in a different way. For me, it was many years later, but it was interesting how the body processes fixed that condition, even it was so many years ago. And also, like with the entity facilitation, I got a lot of clarity about that. So yeah, it's pretty cool. Igen, hogy neki nem közvetlenül utána jött be az Access az életébe, de hogy nagyon-nagyon érdekes, hogy ennyi év elteltével az autóbalesete után mégis milyen gyorsan reagált a teste, és milyen gyorsan változtak meg ezek az állapotok, amik azóta ott voltak az ő testében a baleset óta, és nagyon sok tisztánlátást kapott attól is, hogy az entitás eszközöket megismert és elkezdte használni. És Ivana, neked van-e olyan kedvenc eszközöd, amit így mindenkinek felírnál receptre, hogy minden nap ezt használja, hogy van-e ilyen, ami nélkül már úgymond te el se tudod képzelni az életedet? Is there anything in Access, any tools that you cannot imagine your life without anymore, and something that you would prescribe to everybody that they should take on a daily basis, like a pill or something? You know, I can't imagine my life without Access. Actually, to me, Access and consciousness is like one thing. It really allowed me to share what I always wanted to share with other people. It became a platform for me that makes it easy for me to be me, which was never easy. Szóval, hogy az Access nélkül nem tudja elképzelni az életét, és neki az Access meg a tudatosság az ugyanazt jelenti, és hogy nagyon könnyűvé tette az Access számára az, hogy önmagaként létezzen, és hogy ő ezt imádja odaadni az embereknek, ezeket az eszközöket. So when I meet people or when I talk to people, there is not just one tool that helps them to get to clarity or to get to from the situation that they are in. For somebody, it might be who does it belong to. For somebody, it might be interesting point of view. But I get that bars as a starting point is just an amazing technique that no matter where you are at, it will give you space to explore what else possible. Yeah, amazing.
Igen, hogy gyakorlatilag nincs nagyon olyan egy darab eszköz, amit így ki lehetne ragadni, ami mondjuk mindenkinek tutira megváltoztatja az életét, mert van általában több eszköz használata fog tisztánlátást hozni, vagy az, hogy egy helyzetet meg tud változtatni, és van, akinek az áttörést az, akihez tartozik ez, fogja jelenteni, van, akinek pedig az, hogy érdekes nézőpont, vagy bármelyik más eszköz, általában több eszköz használata hozza meg az eredményt, de hogyha egy dolgot kellene kiemelni, akkor az a bárz lenne, mert hogy teljesen mindegy, hogy hol tartasz az életedben, teljesen mindegy, hogy milyen helyzetben vagy, ha elkezdesz bárzkezeléseket kapni, akkor tuti, hogy megjelenik egy tér, egy könnyedség az életedben, és tuti, hogy megindul a változás. Yeah, I would say bars is something that I would not want to be without. Szerintem én sem szeretnék bárz nélkül létezni. It always works when you use it. Igen, és hogy akkor működik, hogyha használod. Actually, I sometimes say, no, I always say that access tools work. There are two cases when they don't work. One is when you don't use it. And the other is when you use it with an expectation. Exactly. Yes, yes. Szóval, hogy én is mindig ezt mondom, és az Ivana is ezt mondja, hogy igen, de ahhoz használni kell, tehát kell kezelést kapni, és én is mindig azt mondom, hogy az access eszközök két esetben nem működnek, az egyik az, hogyha nem használod, a másik meg az, hogyha elvárásból használod, akkor nem működnek, de minden más esetben működnek. That was what I, when I learned bars long time ago, I think 2011 or 2012, I started to exchange bars every week. I just wanted to get bars and give bars, and that made such a enormous, giant difference in my life that everything started to change and shift. És amikor megjelent ez az egész az életében, akkor ő nagyon rákattant arra, hogy szinte hetente, és illetve hát hetente cserélt bárzkezeléseket, és minden elkezdett változni az életébe. Tehát, hogy ő kitartóan és konzekvensen használt, és hetente cserélt bárzt, és minden elkezdett megváltozni az életében. Tehát akkor, hogyha jól értem, akkor azt javasoljuk, hogy legyünk kitartóak, mert néha elvégzünk egy tanfolyamot, akkor nagyon lelkesek vagyunk egy ideig, de utána néha elkezd ez a lelkesedésünk csökkenni, akkor az a lényeg, hogy kitartóak legyünk, hogy ne hagyjuk abba, hogy ez úgymond egy recept arra, hogy... If I understood you well, then what you recommend is that consistency, that sometimes when people go to a class, then they're very enthusiastic and it's all new and everything, but then they drop it and they don't use it. So you have to be consistent in using what you learn to create and include your change. body. Include your body in the change is something that creates the change it will stay and it will only get bigger. Like with the bars and with the body processes, when you include your body in the change, you make it more, you just make it real. You make it last. It becomes part of your system. Igen, és hogy ami még nagyon fontos, ő szerinte, hogy foglaljátok bele a testeteket a változásba. És szerintem ebbe az Access nagyon jó, hogy a testet nem hagyja ki a buliból, hogy amikor bárzkezeléseket kapsz, és amikor testkezeléseket kapsz, vagy cserélsz, akkor valahogy ezeket a változásokat valóssá teszed, és hosszantartóvá teszed, hogyha a testedet is belefoglalod ebbe a változásba. Áprilisban jössz Budapestre, aminek mi nagyon örülünk, hogy jártál-e már valaha Budapesten vagy Magyarországon? And you're coming to Budapest in April, which we are so happy for. And we'd like to ask if you have ever been to Budapest in Hungary before. I wasn't. So I'm so excited and so much. You were not? Oh, but I saw a lot of pictures and I saw like documentaries and I see people going there all the time and I'm like, I want to. And that's hát why ez nagyon furcsa, hogy még nem járt, képzeljétek el, még nem járt Budapest és Magyarországon sem, de hogy annyi mindent látott már, egy csomó dokumentumfilmet, meg állandóan látja, hogy mindenki jön Magyarországon, és nagyon irigy volt, úgyhogy most végre ő is jön Magyarországra. That's very exciting then. Yeah, it's totally very exciting. Yeah, and we met in Prague, of course. So we have met.
But I'm really excited to go to Budapest and to see the beauty of the city. They call it Paris of the East, I heard. What do they call it? Paris of the East. Igen, hogy a Kelet-Párizsának hívják, vagy szokták mondani Budapestet. Yeah, actually, I also feel like when I'm in Paris, I'm at home. But maybe that's a different reason. Igen, amikor Párizs vagyok, én is otthon érzem magam, tehát Kelet-Párizsának hívják Budapestet is, hogy nagyon izgatott, hogy most megtapasztalhatja és megnézheti a városunknak a szépséget. And what is very exciting, I think, is that it's going to be your first time in Budapest, and it's going to be the first time for Hungarian people to have a class with you. So it's going to be a first for everybody. Úgyhogy mindenkinek az első lesz, and you remember your first. That's for sure. Az elsőre mindig mindenki emlékszik, tehát hogy ez nekünk is az első lesz, hogy Ivanához tudunk menni tanfolyamra, és Ivanának is az első lesz, hogy Budapesten jár. Úgyhogy ez nagyon izgi, mert az első az ember nem felejti el semmiből. Let's do it. Igen, gyerünk, ezt csináljuk meg. Örülök neki, mert hogy én meg akkor nekünk, mint így a magyar résztvevők, vagy nekem, én idegenvezető vagyok, ezt lehet, hogy nem tudtátok rólam, vagy még nem mondtam, úgyhogy Ivánát mindenképpen szeretném én akkor körbevezetni Budapesten, és a résztvevők is, akik még jönnek, csatlakozhatnak hozzánk. Ez egy ajándék, extra ajándék. So Sylvie just made an offer. Maybe you haven't known, or nobody knew that she is also a tour guide. And she made the offer of bringing you around and showing you the city, also to everybody else that comes to Hungary for this class. So she's made an offering. Actually, I'd like to add that I'm also a tour guide. Actually, it's one of my secrets. Szóval én is voltam idegenvezető, igaz, hogy 1000 éve már nem foglalkoztam ezzel, de igen, én is tudtam valaha ilyet, úgyhogy majd lehet, hogy akkor ketten Szívivel, maybe the two of us will do this job, bringing people around and you to show you the city. Mindenképpen. És az utolsó kérdésem, hogy hát mit kell tudni a testtanfolyamról, ugye azzal érkezel hozzánk, aki mire számíthat az, aki eljön velünk, ott lesz 3 napig, hogy kell elképzelni ezt a tanfolyamot? So the last question is about the actual body class. So just what is going to happen, or how does this class look? If you could say in a few words for people that have never been to a Access 3-day body class. 3-day body class is 3-day class where bodies are really in the what's the English one? I started to talk Dutch spontaneously. Like the most important role is the one the bodies play in the 3-day body class. That's very different from foundation or other classes where there is a lot of facilitation. Szóval ez a tanfolyam, ez a testekről szól, és ebben nagyon különbözik minden más Access kurzustól, az alapozótól, vagy COP-től, vagy bármilyen más olyan Access kurzustól, ahol nagyon-nagyon sok a facilitálás, mert itt inkább a testeké a főszerep, és itt hagyjuk, hogy a testek beszélgessenek, és a testek tegyék a dolgaikat. So currently there are like 60 body processes in the manual, and you'll learn how to choose the body process that the body is asking for. And what we do those 3 days is actually running the processes and exchanging those energies. And it's just totally different. And I love facilitating foundation classes, but it's like totally different kind of energy that actually is something that bodies long for and miss in this reality. And I love to be able to facilitate it and to bring it to be part of the change that's happening on the planet, to include more bodies and allow them to receive and to change and to also like override our stupidity. Yes, that's a good one. Szóval, hogy ez egy nagyon más kurzus, ő nagyon szeret alapozót is facilitálni, de hogy annak nagyon más az energiája, mint ennek a testtanfolyamnak. Ebben a jegyzetben körülbelül 60 darab testkezelés van, vagy testenergia van, és megtanuljátok kiválasztani
hogy melyik az az energia, amit most éppen a test kér, mi az az energia, ami legnagyobb hozzájárulás az adott testnek, és gyakorlatilag 3 napon keresztül ezeknek a testenergiáknak és a testkezeléseknek a futtatása zajlik, és hogy nagyon szereti az Ivana azt, hogy a hülyességeinket ezekkel a processzekkel felül tudjuk írni, és meg tudjuk változtatni. Tehát akkor megtanulunk kommunikálni a testünkkel, és teljesen 3 nap után mondhatjuk azt, hogy teljesen más viszonyba kerülünk a testünkkel, mint korábban. Basically, we learn how to communicate with our bodies, and at the end of the 3 days, we are going to have a totally different relationship with our body than before. Yeah, and our bodies communicate always, so it's really just on our part to start to listen to them, to learn to Yes. listen to them. És a testeink egyébként, ha nem tudnátok, akkor elárulom, hogy mindig kommunikálnak, folyamatosan kommunikálnak, és igazándiból a feladat csak annyi, hogy végre hajlandóak legyünk, és megtanuljuk meghallani azt, amit mondanak nekünk. Yeah, that's a good challenge actually to start listening to. And it really opens a new dimension in our life, new dimension for creating our life, and bodies have so much awareness, and how would it be to include that awareness in the creation of our life more and more and more? Igen, és hogy a testeknek nagyon más ébersége, és nagyon nagy ébersége van egy csomó mindenre, és a testek állandóan kommunikálnak, és hogyha elkezded a testedet belefoglalni az életedbe, és a teremtéseidbe, akkor sokkal nagyobbat, és sokkal többet, és sokkal könnyedebben tudsz teremteni. És milyen lenne az, hogyha ezt egyre inkább bele tudnád foglalni az életedbe, a testtel való kommunikációt. That sounds very good to me. És ez nekem is nagyon hát olyan meglepő volt, hogy például még a pénzteremtésben is tud segíteni a testünk. Even creating money, your body can help. Well, as an infinite being, we don't need money. All the money that we need are for the things that our bodies want. And so our bodies have great ideas how to create money. If we were just listening. Mint végtelen lénynek nincsen szükségünk a pénzre azért van szükségünk, hogy a testi dolgainkat biztosítani tudjuk, úgyhogy a testünknek nagyon kreatív ötletei tudnak lenni arról, hogy hogyan tudja a pénzt megteremteni azokra a dolgokra, amire szüksége van. Szóval akkor mikor találkozunk Ivanával? Február 22-én 18 órakor, ahol folytatjuk ezt a beszélgetést, és a témánk a pénz lesz, meg még ki tudja addig mit hoz, mert várjuk a kérdéseiteket is, Györgyinek is, és nekem is tudjátok küldeni, illetve a következő bejelentkezésen, akár kommentben is. Köszönöm Ivana a beszélgetést, és találkozunk 2 hét múlva akkor. So apart from the class in April, we will meet you again in 2 weeks' time at 6 o'clock again for a Zoom, in which we're going to talk more about the bodies and creating money with the bodies, which is an interesting topic. So if anybody between now and then will have a question, then they can send it directly to Sylvie or me, and we're going to go with that and talk about bodies and money next time in about 2 weeks' time, 6 o'clock again. Thanks a lot, ladies. Thank you. Köszönjük szépen, és mindenki nagyon várja ezt a következő találkozást. Thank you, everybody. Bye-bye. See you in 2 weeks' time. Sziasztok!